Üdvözlöm Önöket a Komárom-Esztergom megyei Kickbox Szövetség nevében. Kérem, tekintsék meg bemutatkozó filmünket. Szövetségünk 1980-ban kezdte meg működését, a hivatalos megalakulásra 1992-ben került sor. Célunk a sportág minél szélesebb körű elterjesztése, színvonalának fejlesztése, tagjaink érdekképviselete és érdekvédelme. Feladataink közé tartozik az országos szövetséggel összhangban meghatározni a sportág versenyrendszerét, és ennek alapján megszervezni a területi és megyei versenyeket, bajnokságokat és a diákolimpiát. Lényeges feladatunk a sportszakember, illetve bíróképzés is. Klubjaink igen eredményes éveket tudhatnak magukénak, hiszen az elmúlt 30 év alatt a felnőtt világbajnokságokon 15 arany, 11 ezüst és 17 bronzérmet, az Európa-bajnokságokon 4 arany, 9 ezüst és 7 bronzérmet szereztek. A junior világbajnokságokról fiataljaink 8 arany, 7 ezüst és 11 bronzérmet hoztak el. A felnőtt magyar válogatottban az elmúlt 3 évtizedben 27 sportoló képviselte megyénket. Több helyszínen tartunk edzéseket Komárom-Esztergom megyében és Budapesten, ahova szeretettel várjuk a sportolni vágyókat. A Komárom-Esztergom megyei Kickbox Szövetség működéséről további információ található a www.esztergomkickbox.hu címen.